Sziasztok lányok, fiú! De ne röhögtessetek már, na szóval, Dik, keménybe, jó? Na, szóval, de ezt a kutya ne rágja már meg, arra figyeljetek majd. Sziasztok lányok, fiúk, sziasztok riderek! Üdvözöllek titeket itt a Veled az Élet sorozatunk következő részében itt a csatornán, tartsatok velünk! Szóval, a harmadik hét is eltelik itt Szegleden a Fületanyán, ami hát jól telik, mondjuk így, és tényleg nagyon jól érezzük még mindig magunkat, nagyon-nagyon sokan vagytok, nagyon-nagyon sokan akartok odajönni is hozzánk, és mindent megtudni Somáról, ami jó dolog, de ahogyan mondtam, ezt csak akkor tegyétek, amikor nem rohanok, nincs rohanásom, és egy hétvégén, mert akkor ugye általában nem ülök fel Somára, és akkor van idő mindenkivel beszélgetni, ahogyan ez ma is megtörtént. Ezt a videót ti holnap fogjátok látni, azaz hétfőn, mert ugye vasárnap veszem fel hozzá az anyagokat, snitteket. Leesett megint a hó, ami nem a legjobb dolog, hiszen azt se tudjuk megjósolni, hogy mikor esik hó, és mikor lesz megint tényleg sártenger itt a Lovardába, de talán ez az egyetlen egy olyan dolog, ami kicsit negatívum itt, de amúgy minden rendben van. Amit észrevettem így a hetek folyamán, hogy Soma nem a legjobban szocializálódott ló, ami azt jelenti, hogy nem nagyon szereti a többi lovat, ami pedig azt eredményezi, hogy piros szalagos lesz majd nagy valószínűséggel a melegítőpályákon, és az én idegrendszerem itt lesz olyankor fent, mert sajnos az a baj, hogy szembe menni annyira nem szeret több lóval is. Általában az idősebbekkel nincsen baja, az ilyen fiatalabbakkal, akik temperamentumosabbak, azokkal van baja, de az biztos, hogy nem tudjuk elkerülni azt, hogy szalagos legyen Soma. Majd meglátjuk. Voltunk előző napokban az Erventben, ami sajnos nem sikerült úgy, ahogy kellett volna, de hát belefér az ilyen, nem mindig megy jól Soma se, de általában nincsen vele bajom. Nagyon-nagyon sokat fejlődik, nagyon-nagyon sokat változik. A változás az igazából a támaszkodásban, a magát való hordásban, a csizmafelvételekben fejeződik ki. Tényleg, én alattam még sosem ment így Soma, természetesen majd fogtok látni abból is videót, de ahhoz nekem vagy a Petrát, vagy valakit ne kell kérjek, hogy segítsen, mert egyedül nem tudom fölvenni, mert nagy kamera, sokat cucc, sok mindent kell hordozgatni, szóval az nagyon-nagyon nehéz dolog, úgyhogy de mindenképpen fogtok látni majd olyat is, amikor elmegyünk az Erventbe, és akkor vlogolok nektek onnan is. Szóval nem ment a legjobban Soma, de másnap már ugye, mert pénteken voltunk az Erventbe, szombaton már itthon amúgy teljesen jól ment Soma, ma vasárnap pedig megkapta a pihenőt, és hétfőn pedig kezdődik minden előről, mert kedden megint megyünk az Erventbe, és ahogyan azt mondtam is az előbbiekben, akkor fogtok majd kapni egy videót, de azt nekem órákkal előtte már le kell szerveznem, hogy meg tudjam oldani, mert elég lassú vagyok, ami azt illeti, de a lovat, amikor takkerolom, vagy amikor ugye a boxát én csinálom, mivel hogy ő most forgáson áll, de azt is majd látni fogjátok a snitteken keresztül, ő az előző héten megkapta a forgácsát, az egész havi forgácsot, de azt láttátok a Somakomán is, azt én csinálom, mert én csinálom, és úgy azzal együtt, minden együtt megpróbálom majd megcsinálni nektek a videót. És igazából új információkat még nem tudok elmondani, hiszen nincsenek, annyi, hogy folyamatosan edzünk és csináljuk a dolgokat. Mondtátok, lesznek olyan videók, meg olyan rövid kis összefoglaló zenés videók, ahol lovagolok is rajta, mert mondtátok, hogy nincs olyan, és hogy az nektek hiányzik. Tudom, meg fogom csinálni, de az nagyon-nagyon sok munkát, nagyon-nagyon sok belefektetést és nagyon-nagyon sok szervezést igényel, hogy azt föl tudjuk venni, mert ez nem csak annyi, hogy letesszük a kamerát, azt akkor videózunk. Úgyhogy igen, ez a videó ennyi lett volna, tartsatok velünk a továbbiakban is, legyetek jók, lovazatok nagyon-nagyon sokat, nézzetek be a Riders Shopba és a weboldalunkra is, sziasztok!
Ő itt Zoli, Gratulálok. ő itt a Zoltán, ő csak a pofá Zoltán, tehát ő igazából mindig bedumál, de amúgy azt hiszi, hogy kemény, most éppen majd legnyírja a vadócot. Gyerekek, hagyjanak! Sziasztok lányok, fiúk, sziasztok riderek, üdvözöllek titeket itt, a Veled az Élet sorozatunk következő részében, itt a tessék, mondjad. Gyere, gyors most már, vigyázz a karábelre, nagyon jó vagy, te meg ne rágd, nagyon jó. Most ezt újra? Nem kell, Jó. majd leállítjuk. Hello, nem állította le Petra? Nem baj, mindjárt leállítom én.